Annyit kérnék, hogyha felugrik egy ablak, akkor okézzátok le. Igen, ez egy fontos dolog. Jó, akkor hogyha tovább megyünk, egy kicsit már elkezdünk belenézni, hogy mit is csinálunk. Ténylegesen ez a cél. Tehát ugye beszéltünk itt, vagy mondtam már egy pár dolgot nektek, hogy mit is akarunk elérni, mik a céljaink, viszont hogyha teljesen le akarjuk mondjuk csupaszítani ezt az egészet, akkor azt lehetne mondani, hogy ez, amit itt magatok előtt láttok. Hogy a hálózatépítő munkát egyszerűbbé, hatékonyabbá, és ez ami nagyon fontos a harmadik szó, örömtelibbé tenni. Ugyanis pont Csobival beszéltük azt az egyik meetingen, vagy pontosabban, amikor az egyik meetingre tartottunk, éppen ültünk az autóba, és akkor talán piros lámpánál álltunk, és ott beszélgettünk, hogy miért is van ez a hatalmas fluktuáció, tehát ez a kiszállók-beszállók dolog így az MLM-en belül, és nyilván emögött az is van, hogy az emberek nem feltétlenül érzik jól magukat benne. Nagyon sokszor. Nyilván, amikor az emberek sikerei vannak, halad előre, akkor az nagyon komoly, hogy mondjam, örömöt tud okozni számára nagyon sokszor. Viszont amikor bukdácsol, elutasítják, stb., akkor viszont azért tudnak gondok lenni ezzel a dologgal, és nyilván abban is gondolkozunk, hogy hogyan tudjuk annyira leegyszerűsíteni magát a munkát, annyira hatékonnyá tenni, hogy az egész munkafolyamat, mert tényleg ez a lényeg valójában, majd szerintem érzékelni fogjátok, vagy ha már régebb volt a házatépítés voltak, akkor pontosan tudjátok ezt, hogyha hatékonyan tudjuk végezni a munkánkat, tehát gyakorlatilag a házatépítésnek minden pontján egészen jól végezzük a munkánkat, akkor el tudjuk azt érni, hogy nagyon nagy mennyiségben jöjjenek be újabb és újabb emberek, és ugye az új ember mindig hozza a dinamikát, mindig hozza a gyorsulást, és gyakorlatilag ez a növekedések, az újabb és újabb elismerések azért rengeteg örömet tudnak okozni, és az is egyébként, azt se felejtsük el, hogyha ha valakinek már tudunk sikert adni úgymond a kezébe, vagy sikeresé tudjuk tenni mondjuk a csapatunkon belül, annál nagyobb öröm nem nagyon szokott lenni. És ezeket igyekszünk mindig segíteni, gyakorlatilag a szoftveren keresztül, és ha így ez alapján, vagy ebből a nézőpontból ránézünk erre, akkor látható az, hogyha maga a munka jobban megy, akkor abból az lesz, hogy kevesebb elutasítást kapunk, több igent kapunk, többen csatlakoznak, többen vásárolnak, és ezáltal ugye nyilván sokkal több embernek tudunk segíteni, de a végén ugye cserébe ugye nyilván sokkal több pénzt is fogunk tudni keresni, és nem kell azon gondolkozni, hogy akkor mondjuk holnap bemegyek egy olyan munkahelyre, vagy nem is holnap, de akár mondjuk jövőre bemegyek egy olyan munkahelyre, amit egyébként örülök végezni. Jó? Ez nagyon fontos. És akkor egy picit, hogyha tovább megyünk. Igen, láthatjátok ezt a mondatot. Ez egy valós dolog. Tehát gyakorlatilag nem olyan plusz elemeket raktunk bele magába a hálózatépítésbe, ami egyébként nincs benne. Magyarul nem valami olyan dolgot rakunk bele, valami pluszt még a nyakadba, amit egyébként is ugye sok-sok feladat közül ugye még csinálni kéne valamit pluszba, hanem gyakorlatilag azokat a dolgokat, amiket egyébként a házatépítés során csinálnunk kell ahhoz, hogy sikeresek legyünk, azokat egyszerűsítettük le szoftveren keresztül, erről majd fogunk beszélni, hogy konkrétan itt mik is vannak, de ezeket egyszerűsítettük le, és ezeket tettük így igazából könnyebbé, és ezeket tesszük könnyebbé még a jövőben is, ugye a szoftverfejlesztésekkel. Jó, tehát a lényeg, hogy az a sokféle tevékenység, amit egy házat építenek, végeznie kell ahhoz, hogy előre tudjon haladni, azokat leegyszerűsítjük, felgyorsítjuk, és pont emiatt gyakorlatilag az a zűrzavar, az a káosz, ami egy házatépítő körül szokott tudni lenni, azok szépen így ki tudnak simulni. És ez nagyon-nagyon-nagyon fontos, majd látni fogjátok. Mit kell tudni? Nyilván alapvetően fölmerül a kérdés, hogy most mondjuk én is benne vagyok egy hálózatba, építem a saját hálózatom, vagy a saját hálózatunkat, és hogy most akkor ebben a hálózatban kéne tevékenykedni, amelyikben én nem, hanem lényegében ez egy cégfüggetlen szoftver, tehát bármely cég használhatja, nyilván olyan cégekről beszélve, hogy ezt teljes mértékben kikötjük, hogy csak olyan cégek használhatják, akik
akik etikusak, tehát hogy akik nem valami piramis játékot űznek, vagy valami ilyesmi, tehát hogy ezek a cégek használják csak, de hál' Istennek rengeteg ilyen cég, rengeteg jó cég van, rengeteg jó termék van, és miért ne biztosítanánk bárki számára, hogy használhassák. Ez az egyik fontos dolog, hogy cégfüggetlen, tehát bármely cégben vagy használhatod. Az viszont nagyon fontos, ha még a céglistában nem látod a cégedet, akkor vagy ír egy e-mailt nekünk, légy szíves, vagy van egy olyan, hogy van egy ajánlás, tehát hogy a saját cégedet beajánlod, és akkor ugye gyakorlatilag el tudjuk fogadni ezt az ajánlást, és onnantól kezdve a te céged is benne lesz a listában, és tökéletesen tudod használni a szoftvert. Következő dolog, ami nagyon fontos, hogy ez nem egy, nyilván látni fogjátok, hogy alapvetően nem csak egy CRM rendszer, de nem is egy olyan CRM rendszer, hogy már eleve készen volt, és gyakorlatilag azt csináltuk, hogy fogtuk egy eleve létező CRM rendszert, és ráfogjuk, hogy na, ez hálózatépítőké, hanem ez konkrétan az elejétől, a legapróbb részletektől kezdve, a legapróbb építő kockáktól kezdve úgy építettük fel, hogy ez konkrétan a hálózatépítőknek a munkáját segíti. Nem mondom, hogy nem használhatják értékesítők, mert használhatják, de a teljes funkcionalitást, ami benne van, az gyakorlatilag a hálózatépítők tudják kihasználni lényegében. Jó, tehát még egyszer mondom, nem egy olyan szoftver, ami már létezett, hanem egy olyan dolog, amit az alapján raktunk össze, hogy a hálózatépítők milyen problémákban, milyen nehézségekbe, milyen akadályokba ütköznek, és így építettük fel, hogy a lehető legtöbb akadályt azt kiszedjük a munkából, vagy mondjuk azt, hogy felgyorsítsuk ezt a munkát. Oké, következő. Minden egy helyen. Ugye azt mondtam már, vagy említettem már hamarabb, hogy célunk az, hogy integráljunk mindent a szoftverben, amit egy modern hálózatépítőnek szüksége van, de ténylegesen minden. Nyilván azt azért tudjuk, hogy a hálózatépítő munkáját nem csak egy szoba teszi ki, mert lehet online hálózatot építeni, de azért vannak olyan részei a hálózatépítésnek, amikor már igen, ugye találkozni kell az ügyféllel, vagy ott már nem is feltétlenül az ügyféllel, hanem magával a csapattal, akár csapatépítőn keresztül, mert akárhogy is nézzük, a hálózatépítés, hogy ezt beszéltük is Csabival, gyakorlatilag az embereknek úgymond az üzletei, így idézőjelesen. Tehát, hogy azon keresztül tudunk mi akár vezetőként nagyjá válni, hogy másokat hozzásegítünk ahhoz, hogy ők elérjék a saját céljaikat. Jó? Következő része a dolognak, jelölt szerzés. Nem tudom, hogy melyik őtök küzd a jelöltszerzésen, melyik nem, de ez alapvetően így az én csapatomban is azért meg nyilván az én pályafutásom során is azért ez elég komoly problémát jelentett, ugyanis nagyon sokszor abba futunk bele egyébként, hogy oké, ott van egy jelölt, mondjuk a listánkon, felkeressük, és olyan nemet kapunk, mint a húzat. Miért van ez? Azért, mert ugye annak az illetőnek nulla érdeklődése van azzal kapcsolatban, amit mi ajánlani szeretnénk, és ráadásul abban a beszélgetésben, vagy abban a chatben, teljesen mindegy, hogy milyen a kommunikáció, hogy ez most írott, vagy személyes, vagy telefonon beszéltünk, lényegtelen, vagy egy videóhívásban. A lényeg, hogy abban a kommunikációban nem tudtuk elérni hogy kíváncsi legyen, hogy érdeklődjön a dolog iránt. És ez több szempontból probléma. Az egyik szempontból azért probléma, mert hogy gyakorlatilag, ha egy olyan jelölttel beszélgetünk, és töltünk időt, és próbáljuk győzködni, meg tukmálni, ezt nyilván nem ajánlom nektek, de ha valaki ilyeneket csinált, vagy már belefutott ilyen dologba, mint hogy én is annak idején, hogy próbáltam így ráerőszakodni emberekre dolgokat, még amikor elkezdtem, az a helyzet, hogy ez egyrészt nem működik. Nyilván lehet, hogy egyszer vásárol tőled, de aztán soha többet, hogy ne is menj a környezetébe, ez az egyik dolog. A másik dolog meg az, hogy vagy az van, hogy totálisan nem is érsz el semmi eredményt, viszont rengeteg időt elpazaroltál rá. És ez gond. Nyilván az a helyzet, hogy időből van a legkevesebb. Ugye tudjátok, van ez a mondás, hogy feladatból mindig több van, mint időből. És amikor olyan emberekre, most bocsi, így fogalmazok, de pazaroljuk el az időt, aki igazából nem volt jelölt ebben a tekintetben, akkor az gond. És akkor nézzük meg azt, hogy mi hogyan oldjuk meg azt, hogy lehetőség szerint ne elpazaroljunk időt, hanem olyan jelöltekkel foglalkozzunk, akik ténylegesen érdeklődnek a dolog iránt. Akkor azt nem mutatott, Csabi?
És ez igazából ez egy lényegében egy nagyon egyszerű módszer. Mm, magával a jelöltkeresés során is igazából, ugye benne is van ebbe a szóba, vagy ebbe a kifejezésbe, hogy jelöltkeresés, hogy keressük a jelölteket, de ezt végezheted te is, de végezhetjük egyébként, nem tudom, most ez látszik egyébként? Tehát ez a... Szerintem igen. Ja, jó, oké. Tehát, hogy végezhetjük úgyis a munkánkat tulajdonképpen, hogy mi kutatjuk végig, mi zongorázzuk végig az embereket, de lehet azt is csinálni, hogy ezt automatizáljuk, ezt a dolgot. És eleve már olyan emberek kell vegyük fel a kapcsolatot lényegében, akik már valamilyen szintű érdeklődést mutattak. És akkor nézzük meg, hogy ez hogy is van, és akkor át is adom a szót Csabi. Oké, tehát az űrlapokkal lehet megoldani azt, hogy úgymond előszűröd az érdeklődőket, elkészítesz egy űrlapot, vagy a te szponzorod, mentorod, a felső oldalon valaki elkészít egy felmérést, egy űrlapot, és utána te ezt tudod használni arra, hogy elküldöd a barátoknak, ismerősöknek, és kitöltik, és az a kitöltés alapján te már látni fogod azt, hogy ki az, aki érdeklődik, és ki az, aki nem. Tehát itt vannak, ugye megnézzük az űrlapot, és ez most csak egy ilyen egyszerű kis űrlap, azt mondjuk, hogy beírom a Csatlós Csaba, info@csatlóscsaba.hu, és akkor mondjuk a kaja az a banán, és akkor igen, minden nap szedek vitaminokat, és akkor itt, hogyha úgy készíted el az űrlapot, hogy be tudja jelölni azt, hogy igen, érdekel ez a dolog engem, szeretnék kapni egy tájékoztatást, akkor ő mondjuk bejelöli azt, vagy beírja azt, hogy igen, érdekel, és hogyha elküldöd, és akkor utána azoknál, akik ugye elküldték ezt az űrlapot, vagy kitöltötték ezt az űrlapot, azoknál te látni fogod azt, hogy ki volt az a kitöltő. Itt látszik ugye az utolsó, hogy nem, bocsánat, igen, ez az utolsó, hogy ő töltötte ki, az időpont szerint, és meg tudod nézni az űrlapnak a válaszait, és akkor ugye látod azt, hogy miket írt a kérdések. És itt lehet gyakorlatilag egészséggel kapcsolatos, pénzügyekkel kapcsolatos, életmóddal kapcsolatos kérdőíveket összeállítani, és gyakorlatilag ezzel elő tudod szűrni azokat az embereket, akik neked a jelöltjeid, és utána csak azzal kell beszélned, akik ténylegesen azt bejelöltek, hogy igen, ez engem érdekel, és szeretnék erről beszélni. Igen. Kut. Akkor visszamegyünk a hogy ide megyünk vissza, így. Oké. Köszönöm. Jó, hát ebből azért látjátok, hogy ez egy igazából egyszerű, de mégis azért hogy egyszerű, de azért tényleg egy jó módszer arra, hogy kiderüljön hogy őt érdekli, vagy nem. És innentől kezdve, ha ő neki van érdeklődése, akkor már sokkal könnyebb. Tehát most például ott van a példában, hogy most foglalkozik az egészségével, vagy nem. Tehát most ha valaki mondjuk például egy vitaminos cégbe vagy benne, tegyük föl, és arra próbálsz valakit rávenni, hogy szedjen vitaminokat úgy, hogy ő azt mondja, hogy nem tudom, hogy a vitamin az ördögtől való, akkor az úgy elég komoly feladatot fog rád hárítani, tehát nyilván ennek nincsen feltétlenül értelme, hiszen ő még nem tartott, hogy érdeklődjön ezek iránt a dolgok iránt, tehát őt még előtte edukálni kell abba, tehát őt még tanítani kell abba, hogy miért fontos ezekkel a dolgokkal foglalkozni. Jó, tehát az is sokkal nagyobb munka lényegében még megtanítani annak az adott embernek hogy ő neki egyáltalán szüksége van bármire, van valami táplálkozás kiegészítése, vagy legyen szó bármiről, tehát mondjuk arra az adott problémának a megoldására szüksége van, tehát ő ezt még nem tudja. Tehát még eleve sokszor van, hogy a problémát sem ismerik föl, tehát nem tudják, hogy van az a probléma, nem, hogy egyáltalán megoldást keressenek rá, vagy hogy odáig eljussanak, hogy már tudják is, hogy mit keresnek. Mert nyilván, hogyha egy olyan valakivel talál, és itt szokott lenni az a dolog, hogy amikor mondják, hogy nagyszámok törvény, és akkor 20% az így is igent fog mondani, na hát az a 20% az, aki már ismeri a problémát, tudja, hogy mit akar, vagy hogyan akarja megoldani ezt a problémát, és pont ott van az ember, hogy azt ajánlja föl neki, amit egyébként is keresett. Na ebben az esetben nyilván működik a nagyszámok törvénye, de az összes többinél azért sokkal komolyabb feladat van. És tudod, az a helyzet, hogy amikor ott vagy, hogy már van egy érdeklődése,
akkor már tudod azt, hogy mondjuk most az előző példából merítve, tudod azt, hogy érdekli a táplálkozás kiegészítés valamilyen szinten, tehát nem onnan kell indítanod a megbeszélést, hogy ja, egyébként fontosak a táplálkozás kiegészítők, mert hogy az étkezésben nincs benne annyi, vagy nem feltétlen könnyű bevinni, bla bla bla, tudjátok, úgy is ismeritek ezt a szituációt. Jó? Tehát pontosan tudod azt, hogy mondjuk azt, hogy honnan kell indítanod egy megbeszélést, és nem beszélsz olyan dolgokról, amiről nem szükséges, oké? És akkor így nem megyünk tévútra. Tehát ez egy nagyon-nagyon nagy segítség egyébként, így magába a jelöltszerzés, de a jelöltszerzésben lesz majd még másik funkciónk is, ami még nincs teljesen kész, ezért nincsen ráengedve magára a szoftverre, a szoftver használatára, de már láthatjátok majd, hogy ott van az a dolog így a tarsolyban, ami még komolyabb rendszerelmet rak bele tulajdonképpen a jelöltszerzésbe. Jó, valódi csapatmunka, itt nem csak ezt a pontot mutatnám meg nektek, hanem magának a teendőknek a leegyszerűsítését is, igazából, mert ez a kettő, ez nagyon, nagyon szorosan kapcsolódik egymáshoz, mert mindjárt látni is fogjátok egy-két példán keresztül. Az a helyzet, hogy nagyon sokszor, én például annak idején, amikor 20 évvel ezelőtt elkezdtem foglalkozni a hálózatépítéssel, engem úgy hívtak be, nem tudom, ti jártatok-e így, remélem, hogy nem, de én úgy kerültem be magába egy hálózatépítői rendszer, hogy azt mondták nekem, hogy mindenbe segíteni fogunk, mindenen keresztül végig fogunk vinni, és mindent meg fogunk tanítani, és minden információt a rendelkezésedre fogunk bocsátani, mert ugye mi volt bennem, hát mi közön van én nekem ez az egészhez, honnan fogom én tudni, hogy mit kell csinálni. Tehát ez ilyen teljesen zűrzavaros volt, egy ilyen nagyon furcsa dolognak tűnt, hogy mi is ez a házatépítés, nagyon rejtélyes volt egyébként. Tehát nem lát, nyilván alapvetően a házatépítés ez is egy ilyen probléma, hogy az emberek nem látnak bele úgymond ebbe a fekete dobozba, és akkor ezzel így nagyon nehéz mit kezdeni, hogy akkor most mit is csináljunk. De amikor kapsz egy ilyen kommunikációt, hogy igen, mindenbe segíteni fogunk, na, akkor ott azt mondod, jó, hát akkor mindenbe segíteni fognak, akkor próbáljuk meg, hát most mit veszíthetek vele. Na, ez addig jó is, hogyha tényleg segítenek, na nekem nem segítettek, vagy nekünk egész pontosan páromban nem segítettek, és azért úgy néztünk ki a fejünkből, és akkor így pislogtunk, mint hal a szatyorba, hogy akkor most mit is csináljunk. És pont emiatt egyébként, tudjátok, van is az, hogy az MLM-nek alapvetően van egy rossz híre. Na, abban a rossz hírben egyébként szerintem mi is bőven beletettünk, hogy mi is csináltuk olyan butaságokat, hogy ez valami eszméletlen, de ez az egyik dolog, hogy a valódi csapatmunka az nagyon fontos egy hálózatépítésben, de egyébként egy valódi mentor, tehát egy valódi szponzor, akinek tényleg van, vagy egy vezető, akinek van egy hálózat, az pontosan tudja, hogy egy új ember csak akkor tud érvényesülni, ha még ugye nem ért magához a szakmához, csak akkor fog tudni érvényesülni, hogyha hozzásegítik ahhoz, hogy újabb és újabb sikere legyen, és ekkor fog az illető stabilizálódni magába a hálózatba, és ekkor fog tudni az a sokat emlegetett másolódás megtörténni, ha van akit le lehet másolni. Jó, tehát ezért nagyon fontos a csapatmunka, de a teendők leegyszerűsítés is nagyon fontos. Miért? Azért, amit már említettünk, vagy említettem, hogy alapvetően rengeteg feladatunk van. Tehát, hogy ha megnézzük, igazából egy hálózatépítő is majdnem mindent csinálnia kell, amit egy egész komoly cég struktúrának csinálnia kell. Igazából nagyon sok mindent egyébként az anyacégek lényegben leszoktak venni. Nagyon sok feladatot. Például az, hogy az ilyen raktározásokat, a kiszállításokat, a logisztikát, a kifizetéseket, meg a blabla, ez nagyon sok dolgot, így a cég levesz a vállunkról, de ettől függetlenül ott van az összes többi. Ott van a PR-tól kezdve a marketingen át, az értékesítésen keresztül, a vevőgondozástól kezdve mindenféle egyéb, az ügyfélszerzéstől kezdve rengeteg olyan feladat, akkor az anyagoknak a készítése, a képzések, és a többi, ami egyébként egy cégstruktúrában benne van, vagy akár mondjuk a minőségbiztosítás, benne van egyébként egy cégstruktúrában, de ebben az esetben magára a hálózatépítőre hárul ez a feladat, hogy ezeket elvégezze. És azért ennyiféle feladatot ellátni, azért ez napi 8 órában is meló. Nem, hogy abban az esetben, ha valaki elkezdi úgy, hogy gyakorlatilag így a jelenlegi munkája mellett végzi azt a feladatot. Tehát fontosnak tartjuk azt, hogy le kell egyszerűsíteni ezeket a feladatokat, ezeket a teendőket. Azért, hogy a lehető legkevesebb
időt és energiát vegyen el, hogy az olyan dolgokra tudjuk, olyan dolgokkal tudjunk foglalkozni, ami valóban számít, ami az emberi kapcsolatokat építi így a hálózaton belül, mert ez a legfontosabb egyébként. Jó, és akkor menjünk a szoftverbe, és innentől kezdve akkor átadom a szót. Oké. Nézzük, hogy mi Nem. látszik meg, hogy Reméljük látszik. azt látjátok, amit mi. Így van. Jó. Tehát, melyik részt mutassuk meg? Hát A listaírást, a listaírás mindenféleképpen, tehát ugye kezdjük azzal, mert ez lesz egyébként egy... Tehát ugye az elsők között van az a munka, amikor el kell készíteni a listádat, ugye ismerősök, barátok kerüljenek felre, és gyakorlatilag ezzel villámgyorsan fel tudod vinni nevet, e-mail címet, telefonszámot, megjegyzéseket, és minden egyes emberhez fel tudsz venni egy címkét, ezeket a címkéket te magad tudod kezelni, te magad tudod elkészíteni, és azt mondod, hogy milyen problémái vannak, torokfájás, lábfájás, halucináció, fejfájás, hasmenés, izületi gyulladás. Ez csak, amiket én ugye felvittem ilyen tesztelésképpen ehhez, és pikpak néhány kattintással ugye fel tudod vinni az új jelöltedet. Na most a jelölteknek a listája, amit ugye itt látsz, ott egyetlen kattintással be tudod jelölni azt, hogy te mondjuk felvetted bele a kapcsolatot, vagy felhívtad telefonon. Vagy, hogyha sikerült vele időpontot egyeztetni, akkor mondjuk meg sikerült a megkeresés is. Vagy eljött prezentáció, megnézte a prezentációt, ugye szépen viszed végig ezen a folyamaton, és látod ezen a listán, hogy az illető, akit ugye a te jelölted, ő éppen most hol jár. És, és be tudod jelölni nála azt, hogy az együttműködés milyen szinten van, hogy mondjuk később érdekelni fogja, vevő lett belőle, törzsvásárló lett belőle, üzleti partner lett belőle, most nem érdekli, vagy olyan szinten elszállt az agya, hogy úgy elzavart téged, hogy azt mondod, hogy oké, ezt le kell tiltani. És egyetlen kattintás is be is tud jelen, hogy ő mondjuk törzsvásárló. És látod, ugye a színek alapján, hogy ki milyen együttműködési szinten van az érdeklődőid közül. Na most ez még csak egy dolog, hogy ezeket látod, hogyha rákattintasz ide a nevére, akkor megjelenik neki egy külön oldal, és minden egyes adatot külön nyilván tudsz tartani róla, a születésnapja, a foglalkozása, az eseményeket, amik meg vannak vele beszélve, a címkéit, ugye, amit bejelöltél hozzá. Sőt, hogyha vannak tevékenységek, akkor azt időrendi sorrendben meg tudod nézni, hogy mikor történt ugye a kapcsolatfelvétel. Az előbb, ugye, amiket bekattintottam, ezt a szoftver már be is regisztrálta itt, hogy itt 7. 19-én volt a kapcsolatfelvétel, a megkeresés, a prezentáció, és tudsz felvenni hozzá bármikor új teendőt, azt mondod, hogy fel kell hívni, és azt mondjuk, hogy ez egy telefonhívás, és megbeszéltem vele, hogy beírod a részleteit, és beáldoz hozzá egy dátumot, mondjuk egy hét múlva fel kell hívni, és nyomsz egy mentést, és azonnal be is kerül a tevékenységek közé ide, hogy fel kell hívni, és az adott időpontban a szoftver az jelezni fogja neked, hogy neked itt van azon a napon egy teendőt, hogy őt fel kell hívni. Aztán tudsz ugye e-maileket küldeni neki egyetlen kattintással, és ezekben az e-mail küldésben van egy nagyon különleges dolog, az, hogy vannak előre elkészített e-mailek, amit a te felső vonalad, vagy akár te magad meg tudsz írni előre, és neked nem kell újra és újra és újra ugyanazt az e-mailt megírnod, hanem egészen egyszerűen kiválasztod azt, hogy e-mail, itt be is tölti a szoftver ugye a tárgyát meg a szövegét, és egyetlen kattintással el is küldöd neki az e-mailt, és itt már mutatja a szoftver, hogy ekkor másodpercre pontosan mutatja, hogy ekkor ez a levél el lett neki küldve. Tehát te látni fogod azt, hogy mi történt, milyen kommunikáció. Tehát vissza tudsz nézni minden, gyakorlatilag másodperc pontosan, hogy mit történt ezzel a személlyel kapcsolatban. Aztán itt vannak ezek a bizonyos nyomógombok, amik, erről mondjál néhány szót, hogy mik ezek a nyomógombok. Jó. Oké. Még egy picit, ha nem haragszok, kiegészíteni ma az előzőt, ezt az e-mail küldés rendszert, mert ez egyébként egy óriási szívás. Miért? Hagyj mondjuk el a gyakorlatból egy dolgot. Igazából akárhogy is nézzük, maga ez a tökéletesen normális az, hogy valaki mondjuk több információt szeretné valamit kérni. Valamiről beszélgetünk, hogy mondjuk tegyük fel üzleti problémás, és akkor van valami terméked, ami mondjuk ezen segíthet ezen a dolgon. Ez tök oké.
És akkor így örül is neki, de azt mondjuk, küldjék meg kicsit több információt, hogy tudja már, hogy mi is van. Tehát, hogy értsem, hogy miről is van szó. Vagy akár mondjuk otthon megmutatja ezt a dolgot, hogy mondjuk a párjának, hogy figyelj, lehet, hogy ez jó lehet. És ez azért mondom, ez teljesen korrekt, hogy több információt szeretne tudni. Na de, a másik oldalról viszont nyilván persze, hogy adunk információt, hát miért ne adnánk? Csak hogy ez azért ez mind idő állandóan. És hogyha sok ilyen e-mailt kell küldözgetni, akkor nyilván egy idő után az ember gyakorlottá válik ezekbe az e-maileknek az elküldésekbe, össze vannak szedegetve az anyagok, stb. De azért akkor is egy-egy adott e-mailnek a megírása azért 5 perc, 10 perc, akár mint gyakorlott kezekkel is, és ez most nem is tűnik olyan soknak. De ha mondjuk el kell küldeni 50 e-mailt, akkor az már hirtelen mindjárt nem 5 perc, hanem 250 perc, ami gyakorlatilag hirtelen már több mint 4 óra hossza, és akkor még csak arról beszéltünk, hogy 5 perc alatt már így sicsúgy már meg is csinálta az ember. Na, ez az egyik oldal, hogy rengeteg idő az, hogy ezeket az e-maileket újra összeszedegetni, megírogatni, stb. Ez na, nyilván azért ez idő. Nem feltétlenül nagy dolog, meg hát az a másik hogy van egyfajta monotonitás benne, hogy akkor ezt most újra és újra ezeket kiküldjem. Ez az egyik dolog, ez az egyik oldal. De képzeld el, amikor a csapatodban már sokan vannak, és sokakkal foglalkozol, tehát sokaknak vagy mondjuk a mentora, na akkor az fog történni, kérlek szépen, hogy hívogatnak az emberek azzal kapcsolatban, hogy hát az a helyzet, hogy most van vagy tudom én, bármilyen problémás, tehát mondjuk egy bőrproblémás illető, csak hogy maradjunk még mindig az egészségtelen, van egy bőrproblémás illető, és hogy neki mit küldjek. És annak ellenére, hogyha neked megvan osztogatva, mert például nekünk is egyébként megvan, és meg is volt osztogatva, gyakorlatilag egy könyvtár, ahol benne volt az összes anyag, név szerint elnevezve, hogy mi is az a dolog, mire való, stb. Most ennek ellenére, és persze meg is osztottuk mindenkivel, akivel együtt dolgoztunk ezek, hogy onnan kiválasztod, onnan beilleszted az e-mailbe, elküldöd, stb. Na, ehhez képest állandóan hívogattak azzal, hogy erre a dologra mit küldjek. És akkor mondtam, hogy oké, ott van az anyagok között, de ezt gyakorlatilag szinte mindenki eljátszotta. Tehát, hogy nem csak az volt, hogy egy-két olyan valaki, akinek nehéz a felfogás, hanem nagyon sokan, mert ugye bizonytalannak abban, hogy akkor mégis mit küldjenek el. Mert ugye saját maguktól kell ezeket a dolgokat elküldeni, és ezért belerak egy új emberbe egy bizonytalanságot ez az egész. Ami tök érthető, csak a másik oldalról, meg vezetőként, meg mentorként, meg azért rengeteg idő, energia az, hogy amit egyébként mondjuk 5 perc alatt, vagy 10 perc alatt én megcsinálok, azt mire elmagyarázom valakinek, az legalább 20 perc. És az mennyi idő, és az mennyi energia, és az is... Na szóval szerintem úgy ebből már értitek, hogy miért jobb az, hogyha előre, tehát itt igazából az e-mail küldő rendszer, ezt igazából úgy hívjuk, hogy infoanyag küldő rendszer, magában az infoanyag küldő, ezt akár meg is mutathatjuk, magában az infoanyag küldő rendszerben összerakjuk az anyagokat, mint amit láthattok. Nyilván a problémalistát, ezek csak példák, amik itt vannak, és hozzá lehet írni egy e-mailt is, és gyakorlatilag innentől kezdve ezek megvannak. A csapatodban lévő, vagy a mentorátjainak ezeket a dolgokat biztosítod, vagy akár a vezetőt biztosítja számodra, és akkor innentől kezdve mi a helyzet? Innentől kezdve az a helyzet, hogy ez az 5-10 perc, meg a 20 perc, még megőrülsz, addig gyakorlatilag a csapatodnak a tagjai 2 kattintás, amit hogy látjátok, fogják és elküldik. Na azért ez más. És ráadásul azt azért fontos tudni, hogy vagy arról az e-mail címről fogja kiküldeni a rendszer, amivel te regisztráltál. Tehát nem valami ONMS e-mail címről fognak érkezni ezek az e-mailek, hanem tőled. És azért ez is nagyon-nagyon fontos egyébként. Jó? Úgyhogy ez például csak egy példa arra, hogy hogyan lehet leegyszerűsíteni a dolgokat. Hogy hogyan lehet, itt látod, itt azért érzitek szerintem ez a valódi csapatmunka. Hogy is néz ki ez a valódi csapatmunka. Tehát van jó néhány ilyen funkció így magában a rendszerben, amit így csapatmunkaként fel tudtok használni, és egyébként meg rohadtul egyszerűsíti a feladatot, és felgyorsítja. Ugyanis itt ugye a csapattagodnak az a bizonytalanság, amiről az előbb beszéltünk, amikor ő neki kell kiválasztani az anyagot, ő neki kell elküldeni, ő neki kell összerakosgatni az e-mailt, stb. Ez a bizonytalanság kimegy. Miért? Mert itt a vezető rakja össze ezeket a dolgokat. És akkor csak annyi van, hogy a listából kiválasztja, hogy melyiket akarja elküldeni. Elküldi, és pak, és már meg is van. Tehát ugye ez egy magasfokú
bizonyosságot tud adni a csapatot tagjainak, vagy akár neked, hogyha a vezetőd ezt megcsinálja. Ez például egy ilyen dolog. De akkor visszamehetünk a listára, és akkor visszaadom a szót. Oké. Ja, a És a nyomógombok. nyomógombokra, és akkor vissza is adom a visszaadott szót. Na, szóval, akkor most, hogy visszaadom a szót, akkor nyomógombokról hadd beszélgessünk. Még ezek a nyomógombok? A nyomógombok ezek gyakorlatilag értékesítési dolgok. Konkrétan ahhoz, hogy másképp fogalmazok, máshonnan indulok el. Tehát igazából mi úgy vagyunk Csabival, meg nyilván így a csapatom tagjaival is, így alapvetően, de nyilván biztos vagyok benne, hogy ti is így vagytok, hogy azért végezzük ezt a tevékenységet, mert segíteni akarunk másoknak. Jó, innentől kezdve azért egy más érzése van ennek a történetnek, és hogyan tudunk valójában segíteni? Segíteni csak akkor tudunk, hogyha tudjuk azt, hogy az illető mit szeretne. Ez az egyik nyomógomb. Tehát gyakorlatilag a céljai, vágyai. Ezt itt vágyként fogalmaztuk meg, vagy vágyként van bent. Ez az egyik. Tudjuk azt, hogy mit szeretne. Tudnunk kell azt, hogy jelen pillanatban milyen problémákkal küzd. Mik ezek a problémák, amiktől meg akar szabadulni, amitől el akar távolodni. Jó, ezek a problémák. És ugye a harmadik igazából nyomógomb, de ez inkább nem is nyomógombnak hívnám, hanem húzógombnak, vagy inkább ilyen ellenkezés kiváltó gomb, az, hogy mitől tart az illető. Hogy mik azok a dolgok, amik megállítják, és ezek a félelmei. Tehát lényegében, nyugodtan. Tehát lényegében ezekkel a nyomógombokkal tudod azt meg, hogy ő vele tulajdonképpen mi van. És mikor tudunk valójában segíteni? Csak akkor is, és tényleg én ebben hiszek, de javítsatok ki a tévedek, nyugodtan írjatok be egyébként a chatbe, ha ellenkeznétek. Ez teljesen normális, ez teljesen rendben van. Tehát lényegében én azt gondolom, és abban hiszek, hogy csak akkor tudunk segíteni valójában egy valakin, bárkin, hogyha ezeket a dolgokat tudjuk róla. Hogyha ezekkel kapcsolatosan megkaptuk a bizalmat, és ő ezeket elmondta. Oké, és akkor most nézzünk egy ilyen példát. Ja, egyébként még azt, hogy mondjam el nektek, hogy bármikor, bármilyen kérdésetek van, légy szíves, írjátok be a chatbe, el ne maradjon, mert mindenre ki fogunk térni, és akkor mindent megbeszélünk. És nyilván majd a végén is lesz egy olyan blokk, amikor kérdezni szeretnétek, akkor átbeszélünk szépen mindent. Oké. És itt láthatjátok, hogy a Csabi beírt például egy nyomógombot, hogy üzleti problémája van, gyakran fáj a térde, és nyilván ez egy probléma, mert erre nem vágyik, hogy, hogy fájjon a térde. Fel is vette. És Problémák közé. És akkor itt, ami még fontos egyébként, hogy nyilván, hogyha így tesztelgetitek a szoftvert, és tényleg egyébként azt mondom, hogy szabjátok, varjátok, foglalkozzatok vele, tesztelgessétek, nézzétek meg a határait, stb. Bárminek a szoftvernek. Lényegében itt a nyomógombok esetében minden típusú nyomógomb más színnel lesz. Ami azért is jó igazából, mert ugye nyilván problémából is lehet több, akár lehet, hogy mit tudom, elmond 5 problémát, és akkor a vágyakból is lehet neki több, a félelmeiből az biztos, hogy lesz neki több, tehát ugye ezekből a dolgokból, amik visszatartják. És így, hogyha keresel valami típust, akkor egyből rálátsz, hogy jó, hát zöld, akkor ez neki a vágya. Tehát mit tudom én, hogyha mondjuk a félelmeit keresem, akkor azok a piros színnel lesznek. Jó? Tehát ez is egy maga ezt mi úgy hívjuk egyébként, hogy ügyfélkarton. Tehát maga az ügyfélkarton az igazából úgy lett felépítve, ahogy egyébként egy hálózatépítőnek dolgoznia kellene. Mert ugye ezeket az információkat azért legyünk őszintén, azért nem árt tudni az emberről ahhoz, hogyha ténylegesen segíteni akarunk neki, és nem csak valami terméket le akarunk tolni a torkán. Jó, tehát ezek nyilván fontos dolgok, és az, hogy mondjuk tudod a születésnapját, és fel tudod köszönteni, tudod a foglalkozását, ezek nagyon-nagyon hasznosak. Az, hogy különböző, tehát például a címkék esetében, hogyha mondjuk ugye listát mondjuk le akarod szűrni, hogy mondjuk tegyük fel, hogy mondjuk szegedi vagy, és gyakorlatilag a szegedi ismerőseidet akarod leszűrni, akkor a címkék alapján le tudod szűrni az összes szegedit egyébként így a dolog, és ez is ugye sokat tud egyszerűsíteni, még ezt mondjuk egy papíron elég nehéz lesz leszűrni, hogy
hogy kikeresgetni a Igen. egyesével az embereket. Hogyha mondjuk tegyük föl, hogy Szegedi vagy, de mondjuk Dunaújvárosba akarsz mondjuk hálózatot építeni, ott akarsz egy új csoportot elindítani, akkor leszűröd a Dunaújvárosi embereket így gyakorlatilag, és ez már is sokkal egyszerűbbé teszi ezt az egész történetet. Jó? Maga a lista igazából ez nem csak egy lista. Tehát ez nem egy hogy fogalmazok meg, nem egy Excel táblázat. Igazából nyilván láthatjátok, hogy maga a lista össze van kötve az ügyfélkartonnal, ami már egy óriási nagy könnyebbség, mert hogy itt hirtelen minden együtt van. Ugyanis nagyon sokszor előfordul az, hogy régi módszerrel ugye mit csináltunk. Vagy írogattuk papírra, vagy kis cetlire, ami éppen eszünkbe jutott, vagy amit éppen beszéltünk vele. Az a cetli az vagy meg lett, vagy nem, vagy eltűnt, vagy nem, vagy elfújta a szél, vagy nem. Akkor másik autóban maradt a nem tudom, jegyzetfüzet, amit beírtunk, tehát ezerféle ilyen dolog lehet. Akkor a táblázatot véletlen valahogy eltüntettük, vagy kinyírtuk a számítógépet, és nincs meg. Ezerféle probléma lehet, ami miatt nehézségbe ütközik, és még akkor még csak arról beszéltünk, hogy az ügyfeleknek a listálása. Vagy az, hogyha mondjuk beszélhetünk valakivel, és mondjuk egy határidő naplóba írjuk oda azokat a dolgokat, amiket most beszéltük vele, akkor mindig, mire azt az illetőt megkeresed, hogy mit is beszéltél vele, az már eleve feladat. De ha meg azzal foglalkozol, hogy ezeket az információkat mindig átírod, azért itt érzitek, hogy azért ez nehéz. Tehát, hogy ez plusz időt vesz igénybe, és itt viszont minden egybe van. Ami igazából nagyon fontos, hogy itt láthatjátok ezeket a funkciókat, egy picit kicsit így feljebb húzom, hogy biztos, hogy látható legyen, hogy kapcsolatfelvétel, megkeresés, prezentáció, utánkövetés, lezárás, elindítás, ajánlás. Tehát igazából ez maga a munkafolyamat. És maga a szoftver folyamatosan regisztrálja, hogy hol tartasz, és igazából ad egy iránymutatást ezzel kapcsolatban azzal, hogy mi a következő lépés az illetővel kapcsolatban, és pontosan tudod azt, hogy mit kell tenned ahhoz, hogy mondjuk a folyamat végére érje azzal az illetővel. De ez még nem minden. Ugyanis itt akkor bevezetnék egy dolgot, és lényegében az, hogy miért is hívják ezt, vagy miért is hívjuk ezt online networking mentornak, ugye magyar nevén online hálózati mentor. Azért online hálózati mentor, ugyanis a szoftver a háttérbe figyel. Konkrétan figyeli a tevékenységedet, és ennek, hogy a tevékenységedet figyeli, gyakorlatilag a statisztikáid alapján meg tudja határozni azt, hogy jelen pillanatban a hálózatépítésedben, a tiédben hol vannak a nehézségek. Hol vannak azok a pontok, ahol mondjuk azt, hogy sokan kiesnek abból a körből, hogy ő velük egy sikeres folyamatot tudjál végigvinni. És lényegében a szoftver azt tudja meghatározni, hogy mit kell tenned ahhoz, miben kell fejlődnöd ahhoz, hogy ott azokon a pontokon, ahol most nehézség van, most itt látod például, hogy a megkeresésnél van nehézség, most tök jó, hogy mutogatom, kézzel a monitort, úgyse látjátok. Tehát lényegében itt a megkeresésnél látszik, hogy van probléma, akkor az utánkövetésnél azért hát nem tökéletesen jól működik. Nyilván a prezentációt az tök jól tartod, a lezárás. Nyilván itt most egy Csabinak a példáján mutatom el, akkor az elindítás is egész jó. Tehát az a helyzet, hogy ezen keresztül a szoftver meg tudja neked mutatni azt, hogy hova érdemes a figyelmedet helyezni, mi az, amiben fejlődnöd kell ahhoz, hogy sokkal jobb legyen a folyamat, és lényegében, ha bizonyos pontokon jobban halad a folyamat, tehát többen jutnak át azon a ponton, többen mennek tovább a folyamatban, akkor a folyamat végén sokkal többen fognak tudni kijönni sikeresen. Mi történik ekkor? Akkor itt az történik, hogy egyre profibbá válsz magában a melóban, magában a munkafolyamatban egyre jobbá válsz, ezért sokkal több eredményed lesz, és a sokkal több pozitív eredmény miatt, ugye miről beszéltük, örömtelivé válik a dolog, sokkal örömtelibbé válik a dolog, és ez a sok-sok segítség az egyébként majd pluszban az egy nagyon komoly hála fog majd visszaáramolni rád, mert ugye sok mindenkinek tudtál segíteni, és a végén ráadásul ugye az, hogy mondjuk egy kiegészítő tevékenységből, ha most jelen pillanatban még csak kiegészítő tevékenységként végzed a hálózatépítést, átválthat gyakorlatilag egy karrieré is. És gyakorlatilag egy olyan bevételed lehet, amiből úgy élsz, ahogy te szeretnél. Jó? Tehát lényegében
maga a munkafolyamat lesz a nyitja annak, tehát a munkafolyamatnak a sikeressége lesz a nyitja annak, hogy egyrészt valaki hosszú távon hálózatépítésből tudjon egyrészt nem csak azt, hogy megélni, hanem királyként élni, és hogy rengeteg öröme tudjon lenni ebbe az egészbe. Jó? Ezért raktunk erre ekkora figyelmet, és ezért van ez, hogy beleépítettünk, úgymond ezt mi úgy hívjuk, hogy automata mentort beépítettünk, aki figyeli a statisztikákat. Mert egyébként nagyon sokszor mi szokott történni hogy próbálják eltalálni a szponzorral, a mentorral azt, hogy mi is a gond, de ekkor általában érzésekre hagyatkozik az ember. Arra, hogy jaj, szerintem mit csúszott félre, de egyébként ez nagyon sokszor megtévesztő. Tehát nyilván a 20 évem alatt azért már rengeteg dolgot láttam, rengeteg dolgot tapasztaltam, saját magamon is rengeteget, mondjuk azt, hogy küzdöttem a házatépítés során, és nyilván már beazonosítottam azokat a dolgokat, hogy amikor valahol látszol a probléma van, akkor hol van valójában a probléma. És ezt a hál' Istennek, ugye Csabinak a zsenialitása okán, ő ezt le tudta programozni, ezt a fajta gondolkodásmódot, és gyakorlatilag pont ez a különlegessége. Ezért lesz az online networking mentor mindig is egyedi, mert ez a fajta gondolkodásmód benne van, ez az automata mentor az, ami folyamatosan tudja figyelni az embernek a munka folyamatát. De akkor átadnám a szót, mert én képes vagyok egyébként erről 3 napig is fogok beszélni. Oké, tehát gyakorlatilag itt a statisztikáknál mutatja már a főoldalon, amikor becsatlakozol, hogy bejelentkezel a fiókba, mutatja azt, hogy ugye milyen eredményességgel végzed az egyes folyamatokat. Tehát volt ugye 15 kapcsolatfelvétel, a 15 kapcsolatfelvételből ugye 8 lett sikeres, tehát 8 emberrel sikerült időpontot egyeztetni, ez 53%, ez nem annyira jó, ez lehetne eredményesebb is. Most a 8 emberből 4-jel sikerült ugye összehozni a prezentációt, hogy meg is nézte a prezentációt, ez 50%, ez ugye ebben az esetben ez egy tök jó arány, ezért van ez a mosolygós fej. Aztán ugye megyünk az utánkövetés, ugye 4 emberből, aki prezentáció volt, 2 sikerült utánkövetni, az 50%. Hát ez ugye itt ebben az esetben még lehetne ennél eredményesebb. És ezeket mutatják, ugye ezek a fejek attól függően, hogy szomorú, vagy vidám, vagy ilyen lapos szájú, és ilyen lehet ezt fogalmazni. Azt mutatja, hogy ezt az adott tevékenységet, azt milyen eredményességgel végzed el, és attól függően fog majd a szoftver neked képzéseket javasolni, amik szintén ugye itt lesznek bent a szoftverben, és hogyha azt látja, hogy ugye neked a megkeresésekkel vannak problémáid, akkor azt fogja javasolni, hogy akkor nézd meg videókat. És ezeket a videókat a te felső vonalad, vagy akár te magad, hogyha neked nagyon nagy csapatod van, te magad akár fel is teheted ezeket a képzéseket, és akkor a te csapatodban lévő emberek a te saját cégednek, saját csapatodnak a képzését tudják megnézni. Igazából ez a lényege. Hogyha vezetői fiókod van, akkor a vezetői fiókban a te teljes csapatodnak látod az összes ilyen statisztikáját. Ugye itt most ez egy fejlesztői fiók, egy tesztfiók, amiben én készítem a szoftvert, tehát ugye nincsenek konkrétan ilyen munkavégzések. De itt lehet látni majd az alattad lévő összes csapattagnál az, hogy hány kapcsolatfelvétel volt, hány megkeresése, hány prezentáció, és milyen eredményességű volt. És gyakorlatilag látod, teljesen real-time, tehát valós időben látod azt, hogy mi történik a csoportodban. Ki dolgozik, és ki milyen eredményességgel dolgozik. Abszolút. És csak egy szót engedjetek meg. Igazából annyi, hogy itt meg képzeljétek el, amikor itt vannak már bent az emberek a csapatodban, és látod a statisztikáit, vagy statisztikáikat, itt lesz majd az, amikor megérzed, hogy valójában mi is az a hatástöbbszörözés, amiről ugye a hálózatban szoktunk beszélni, hogy lényegében a hálózatban, amikor építkezünk, akkor nem egyedül vagyunk, hanem többen, egyre többen, és aztán már sokan, aztán rengetegen, és amikor egybe látjátok a statisztikákat, hogy mit tudom, egy-egy adott nap, mondjuk mennyi kapcsolatfelvétel, mennyi megkeresés, vagy akár mennyi prezentáció történt, azért az egy nagyon komoly, hogy mondjam, stabilitást tud abba adni, hogy wow, hogy lényegében a csapatunk az mekkora munkát végzett el így. De az is nagyon fontos egyébként, hogy láthatod az egyes embereknél, hogy kik mivel, kinek mivel van nehézsége, és ugye abba tudod irányítani, hogy ő
ő arra tegye rá a hangsúlyt egyébként. És ebben az esetben akkor ugye megint mi történik? Az, hogy rálátunk a csapatunkra, rálátunk az ő nehézségeikre, és megint csak ide térünk vissza, hogy valódi törődést tudunk adni a csapattagjainknak. Ugye, mindig visszatérünk, valódi csapatmunka, és egyébként ennek az egésznek az egyszerűsítése. Ugyanis azt tudni kell, hogy amit az előbb már picit említettem, hogy nagyon sokszor így a szponzorok is, vagy a mentorok is, ugye, hogy az alapján próbálják megítélni a helyzetet, hogy mit mondott a szponzorád, és ez ugye, ez ilyen, tényleg az van, hogy ez ilyen érzéseken keresztüli mentorálás, de ez valójában nem működik. Csak az működik, amikor van úgymond egy lépés követője az egésznek, hogy ki hol tart, ki miből mennyit csinált, és ebből a lépés követőből látszik igazából az, hogy kinek mivel van problémája. És gyakorlatilag mit mondhatunk akkor? Akkor azt mondhatjuk, hogy csak és kizárólag a statisztikán keresztül lehet menedzselni egy-egy embert is, de az egész csapatot is. És ezt igazából maga úgymond a CRM rendszer önmagában megadja, hiszen folyamatosan regisztrálja azokat az eredményeket, amiket az emberek már elértek gyakorlatilag a jelöltjeiknél. És ez nagyon-nagyon-nagyon fontos. Ez eszméletlenül leegyszerűsíti a munkádat. De csak annyi, hogy az adott embernél, akivel konzultálsz, ránézel a statisztikáira, és ott van az, hogy mivel kell foglalkozni. És hogy hol is van neki a nehézsége. Oké. Okay. Jó, akkor mehetünk vissza a prezentációt? Mehetünk abszolút. Oké. Oké. Így. És akkor, hogyha tovább megyünk, a célok szem előtt tartás. Hát akkor már vissza is lépünk. Ez egy nagyon-nagyon fontos dolog egyébként. Itt az én célom, hogy ilyesmi testszerkezetet akarok kialakítani. Ja, hogy megnőjön a hajad? Így van, a hajam megnőjön, meg felfelé tudjak nézni. Ja, az egész jó, ez egy jó cél. Tehát gyakorlatilag itt célokat lehet felvenni, és ugye az, hogy hogyan veszed fel a célt, azt abban segít neked ez a szoftver, hogy ténylegesen ez egy olyan célkitűzés legyen, ami utána reálisan megvalósítható lesz. Tehát ne csak egy ilyen ábrándozás, hogy autót akarok, házat akarok, sok pénzt akarok, nem tudom, el akarok menni Nicaraguába nyaralni. Gazdag akarok lenni, így van, tehát ezek igazából csak ilyen álmodozások. A célok azok olyan konkrétan meghatározott idővel és pontos specifikációval rendelkező dolgok, és ugye ezek a pontok, amik itt vannak, ezeket kell ahhoz betartani, hogy egy cél ténylegesen megvalósítható legyen, és ebben segít a szoftver, hogy itt leírja neked azt, hogy mi is ez az 5 dolog, amit be kell tartani a célkitűzésnél, és ezek szerint tudod te a célodat meghatározni. Erről most akkor te mondjál néhány szót. Legyen. Annyi, hogy még előjáróba. Az a helyzet, és ez tényleg egy következő probléma. Ja, igen, alapvetően azt elfelejtettem elmondani, még ott a leges legelején, mert egyébként tényleg rengeteget lehet erről beszélni, de alapvetően az összes szoftver funkciót azt azért raktuk bele, mert ott általában az embereknek, többségének azzal ott gondja szokott lenni. Tehát azzal ott nehézség szokott lenni. És igazából miért is olyan fontos ez az egész célos dolog, hogy miért kell ebbe a szoftverbe belerenni? Miért nem jó egy táblára kirakni, miért nem jó egy füzetbe belerakni, miért nem jó teleaggatni vele a hűtőt, meg egyéb ilyen dolgok, meg a telefonon tárolni, meg stb. És nincs is ezzel semmi baj. Lényegében, vagy az, hogy egyáltalán mi a csodán foglalkozunk egyáltalán a célokkal, na kell. Ugyanis mi szokott lenni ezzel kapcsolatban a probléma? Ha az emberek nincs célja, akkor nem is nagyon tesz semmiért. Tehát onnantól kezdve már azonnal vége van a hálózatépítésnek. Ha van neki célja, akkor vagy az van, hogy nem elég specifikus, tehát nem tudja az ember azt, hogy hogyan is fogja ezt tudni megvalósítani, ez a következő probléma a célokkal. Nem véletlen van ez, hogy ezt a smart célkitűzési szabályrendszert raktuk bele, mert ott azért eléggé pontosan meghatározhatod azt, hogy konkrétan mi is az egész, sőt, még ezen túlmenően még beleraktunk még plusz kérdéseket, amivel még jobban meg tudod határozni ezt az egészet, de ezt már mindjárt meg is mutatjuk. És van egy másik fontos dolog, hogy miért is lesz ez majd állandóan a szemed előtt. Ez azért érdemes, hogy a szemed előtt legyen, mert tipikusan az szokott lenni, amikor az ember elkezd küzdeni, elkezd dolgozni egy célon, elkezd haladni a célja felé, mik fognak akkor jönni?
akadályok, nehézségek, nem egészen úgy alakul, ahogy szeretnénk, és a többi, és a többi, és a többi. Viszont, ha, ha ez így történik, már pedig ez így történik, tehát nem szokott így menni, hogy mit kés a bajba, lehet, hogy igen, de ez azért ez nem jellemző, a, akkor nagyon sokszor az szokott történni, és tényleg ez a mechanika, egyszerűen ez van, és kész. Tehát, hogy van egy célunk, elkezdünk érte haladni, megyünk, jönnek az akadályok, aztán próbáljuk meg beugrani az akadályt, nem sikerült, próbáljuk megugrani az akadályt, nem sikerült, próbáljuk megugrani az akadályt, nem sikerült, akkor rájövünk arra, hogy valami nem megy ebbe az akadályba, amit nem tudunk megugrani, amikor elkezdünk foglalkozni, már nem a céllal, már elkezdünk foglalkozni az akadályjal, és mi történik? A célról már nincs figyelem. Elkezdünk foglalkozni az akadállyal. Az akadályban megkeressük azt, hogy egyetem mivel, bár bocsánat, szívunk annyit, akkor elkezdjük azt, hogy na majd az akadálynak azon részét, amivel nehézségünk van, majd akkor azt egy, és hirtelen már a célból az lett, tehát a célt elfelejtettük, és az lett a cél, hogy annak az akadálynak azt a nehézségét, amivel küzdünk, az, azon dolgozunk. És aztán persze majd abban az akadályban is lesz majd még egy újabb akadály, és a többi, és a többi. Na, ezt hívják lefelé menő spirálnak, és itt el szoktuk felejteni, mert annyi dolog össze tud jönni ilyenkor, hogy elfelejtjük azt, hogy egyáltalán miért is fogtunk neki ennek az egésznek. És amikor elfelejtjük, hogy miért is fogtunk neki az egésznek, na, akkor vége van a történetnek, hiszen már nem tudjuk, hogy miért küzdünk, hanem egy idő után már arra jövünk rá, hogy ja, egyébként azért küzdünk, hogy küzdhessünk, hogy ennek mi a franc értelme van, semmi. És ezért van az, hogy nagyon fontos, hogy mindig ott legyen, amikor elindul a szoftver, akkor mindig belerakja a szemed elé a célodat, hogy Iván, ez van, ezzel foglalkozunk, ezért küzdünk. Jó? Tehát ez egy fontos történet. Még annyit, hogy ugye amikor belemegy az ember egy ilyen, kitűz egy célt, elkezd haladni a cél felé, belemegy egy problémába, és hirtelen magának a problémának a megoldása válik céllá. Igen. Abszolút. És ez szíves. Így van. Ez nem túl jó, legyünk ki. Jó, tehát nyilván itt van a specifikáció, hogy mi is a célom, lerészletezem ezt a célt, tehát nem elég az, hogy gazdag akarok lenni, hanem az, hogy mennyi pénzt szeretnék, stb. Hogy mit jelent számomra a gazdagság, honnan fogom tudni, hogy elértem ezt a célt. Valójában ez a célnak a megvalósíthatóság az mennyire van rendben, tehát hogy mennyire könnyű, mennyire megvalósítható, vagy ez egy olyan vakmerő cél, ami elhaj. Meg tudjuk határozni, melyik területen belül van egyébként maga a cél. Időhöz tudjuk kötni, és ez egyébként megint csak nagyon fontos, hogy időhöz kössük, mert nem mindegy az, tehát mondjuk egy feladat szempontjából, például mondjuk az ember venni akar egy lakást, teszem azt 50 millió forintért. És nem mindegy az, hogy ezt mondjuk egy éven belül szeretné elérni ezt a dolgot, mert akkor annyi munka kell hozzá, vagy mondjuk 50 év múlva is elég. Mert akkor rohadtul ráér. Jó, tehát így a határidő az egy fontos kitétel. És ez is, amit itt látunk, hogy miért szeretném egyáltalán elérni ezt a célt. De most nagyon sokszor, amikor az ember nem tudja meghatározni, hogy miért is szeretném elérni ezt a célt, akkor az a cél nem fontos, vagy valami olyan célt tűzött ki magának, amit valójában nem is ő akar, hanem valaki más odaadta neki. Tehát ha erre nem tud válaszolni, akkor lehet, hogy másik célt kell keresni, mert az nem biztos, hogy a miénk. Oké. Mennyire fontos neked a cél? Nyilván, amikor majd rájössz, hogy de ugye ez nem is annyira fontos, akkor lehet, hogy a kitörlés, és valami más kell választani. Nyilván egy képet érdemes odarakni, ami ábrázolja számodra, hogy mi az, mert valami olyasmit, amit el sem tudunk képzelni, az biztos, hogy nem fogjuk tudni megvalósítani. És itt eldöntheted azt, hogy kiemeled ezt a célt, tehát hogy ott legyen gyakorlatilag a célfaladon, vagy ne legyen ott. És akkor innentől kezdve már hirtelen egy olyan célt tűztél ki magadnak, olyan célt raktál össze, ami hirtelen megvalósíthatóvá válik, mert pontosan tudod azt, hogy mit akarsz. Oké. Így van. És aztán később, hogyha ezt a célt akarod szerkeszteni, akkor bárhol tudod ugye módosítani bármelyik pontját, vagy még van egy olyan dolog, hogy ha ezt le tudod bontani a célodat kisebb lépésekre, és azt mondod, hogy ahhoz, hogy én ezt el tudjam érni, én most nem írom le edzenként, hogy mennem kell edzeni hétfőn, szerdán is pénteken. De ha van egy olyan célod, ami ugye fel tudsz építeni ugye egy lépcsőt, ha azokat a lépéseket, amik szükségesek ahhoz a célhoz, azt fel tudod külön venni hozzá,
és itt van az elvégzendő feladat, a határidővel, és akár a szoftver, hogy ha akarod, akkor emlékezted rá, hogy neked ezt el kell végezned. Igen. És Igen, ez a célkitűzéses. abszolút, abszolút. Csak még annyit itt a tervezéshez, hogy sokszor, és ez tényleg ez nagyon fontos információ, sokszor azért nincsenek elérve a célok, mert nincsenek lebontva annyira egyszerű, könnyed, mondjuk az, hogy kényelmesen megvalósítható lépésekre, amit így ránézünk, és akár egy 10 percen belül, 20 percen belül, fél órán, órán belül, kinek mi a preferenciája, hogy meddig tud fókuszáltan dolgozni egy adott valamin, mert nincsen ennyire szétbontva. Tehát, hogy nem mindegy az, hogy fel kell hívnom egy embert, vagy beszélnem kell egy emberrel, vagy mondjuk el akarom érni ezt, amivel szoktam szórakozni, ezt a tigris csillagos dandártábornok szintet, amihez kell mondjuk 4800 ember, aki nem tudom, elkölt havi 50 000 forintot, értitek? Tehát, hogy gyakorlatilag az olyan hirtelen ránéz az ember, és akkor na de ha le tudod tervezni, és már pedig le tudod tervezni, és ezt saját magadnak kell tudnod úgy letervezni, hogy amit te látsz megvalósítható lépésnek. Mert a megvalósítható lépésekre az ember így ránéz, akkor most ez a következő lépés, megcsinálom, kész, pak. Na de ha ez nincs meg, hanem az van, hogy úristen, de biztos jártatok már így ti is, hogy úristen, hogy fogom ezt megcsinálni? Tehát ennyit, hát ez nem lehet. Na de amikor az van, hogy jó, akkor most nyilván nagyon kisarkítok, de mondjuk tegyem át ezt a poharat innen ide, akkor ezt így nem volt nehéz. Tehát, hogyha ilyen nem nehéz dolgokat megcsinálunk, akkor az könnyen, és az ráadásul kedvünk is van. Nyilván megint csak hol tartunk, örömtelibbé válik az egész, mert gyakorlatilag azokat a kis apró célokat, hogy kipipáltunk egyet, kipipáltunk egyet, sőt, még az agyunk is szereti egyébként, mert ráadásul dopamint is termel, amikor ki tudunk pipálni valami célt. Úgyhogy tehát ha semmit nem visztek el az előadásból, amúgy azért remélem, hogy mindent elvisztek, de hogyha tényleg csak egyetlen egy dolgot vinnétek el, akkor ezt, hogy úgy csinál, hogy nagyon pontosan legyen meg a célod, és tervezd le azt, hogy ezt hogyan fogod meg elérni, de olyan tervet csinálj hozzá, annyira bontsd le, hogy ezt így ránézel, jó, akkor következő lépés gyorsan megcsinál. Oké. Visszaadtam a szót magamnak. Visszaérünk ide, hogy célok szem előtt tartása, és akkor rendszerbe foglalja a tevékenységet következő. Oké. Hát igazából az a helyzet, hogy nagyon sokszor beszélnek arról, hogy rendszert is adunk így magához az egészhez, de legtöbbször csak annyit adnak, nyilván nem akarok általánosítani, de például ahol én voltam dolgozni, másik cégnél vagy más vállalatoknál, ott annyi volt, és nagyon sokra, amelyikre ráláttam, hogy az elmúlt 20 év alatt, igazából a rendszer ott valójában nem rendszer volt, vagy nem volt olyan megfogható, vagy összerakott rendszer, hanem inkább csak ilyen egy-két iránymutatás volt, és ezt mondták rendszernek, meg magát a képzést képzést próbálták rendszerként föltüntetni, de a rendszer az nem ez. A rendszer az, amiben hasonlóan, mint egy autóba bele tudsz ülni, és akkor azt gyakorlatilag nem kell már hozzátenned semmit, hanem beleülsz és mész, és futtatod azt a dolgot. Tehát nem mindegy, hogy leülsz, tehát mondjuk azt mondják, hogy kapsz egy autót, és közben csak leültetnek a földre, és akkor majd old meg magadnak, hogy összepakolod ezt az egészet, vagy az, hogy ténylegesen van már ott valami, ami ott van, kész van, és igazából csak használnod kell, és csak fel kell töltened adatokkal, vagy információkkal, vagy akár jelöltekkel ezt az egészet, és gyakorlatilag magát a tevékenységet kell elvégezned, pontosan, mint amikor az autót vezeted. Tehát gyakorlatilag igyekszünk nektek olyan szoftvert létrehozni, hogy lényegében csak az a feladat, hogy magát a tevékenységet végezzétek, de a szoftver tulajdonképpen irányítja azt, tulajdonképpen hogy mondjam, azokkal, amiket információként bekér, irányítja lényegében a gondolkodás, hogy hogyan is tud egy profi hálózatépítő működni. És akkor egy picit, hogyha ránézünk a dologra, hogy mik is vannak tulajdonképpen benne. Ugye itt, ha megnézitek, itt van már minden a feladatoktól kezdve, a célon keresztül, tehát gyakorlatilag létre tudjátok hozni a feladatokat, képzéseket létre tudjátok hozni, akár meg tudjátok venni. És egyébként a képzés az megint egy olyan nagyon sarkalatos pontja ennek az egésznek, ami rengeteg időt le tud venni, rengeteg energiát le tud venni a vállalatról. Miért?
Hogyha foglalkozol emberekkel, akkor szerintem már rájöttél erre, de hogyha ha még kevesen vannak a csapatodban, akkor még lehet, hogy azt mondod, hogy hú, hát én szívesen tanítok bárkit is, és ez tök oké, nincs is ezzel semmi gond, viszont az a helyzet, hogy az embereknek a képzése az rengeteg időt vesz el. Ugyanis képzeljük csak azt el, hogy mondjuk a megkeresést megtanítod, én megkeresésnek egyébként azt hívom, amit nagyon sokan így telefonálásnak, vagy meghívásnak, vagy időpontegyeztetésnek hívnak, és egyébként elárulom nektek, hogy ne legyen kérdőjel, azért hívom megkeresésnek, mert magában az ismerősöknek a felkeresése, meg az, hogy elmondjuk nekik azt, hogy mivel is foglalkozunk, és miért is hívjuk őket, vagy miért is írunk rájuk, az igazából csak arra szolgál, hogy elmondjuk azt, hogy mi mivel foglalkozunk, és gyakorlatilag innentől kezdve, hogyha ezt elmondtuk, akkor látjuk azt, hogy van erre a dologra érdeklődés, vagy nincs. Kiváltottunk-e kíváncsiságot, vagy nem? Hogy van értelme tovább beszélgetni, vagy nem. És ezért hívom én megkeresésnek, ezért szeretem ezt a szót alkalmazni, mert lényegében az a feladatunk ezen a ponton, hogy megkeressük azokat az embereket, akikben van érdeklődés, azzal kapcsolatosan, amit mi kínálni tudunk, vagy fel tudtuk kelteni a beszélgetés során az érdeklődést. Tehát nem az a lényeg a megkeresésnek, hogy meggyőzködjük az embereket telefonon, meg rájuk tudmáljuk saját magunkat, meg az információnkat. Rohadtul nem ez a cél, már bocsánat. Nem, egyáltalán nem ez a cél, hanem az, hogy találjuk meg azokat, akiket eleve érdekli. Vagy akivel a beszélgetés során ki tudtuk váltani az érdeklődést. Oké, tehát lényegében például, ha egy megkeresést tanítasz valakinek, akkor mi történik? Akkor átbeszélgettek egy csomó mindent, lehet, hogy eltöltesz vele legalább egy órát, vagy akár még el is diktálod neki, hogy hogyan hívjon fel embereket, hogyan írjon rá másokra, stb. Ez nagyon szép és nagyon jó. De ha foglalkozol emberekkel, akkor azt pontosan látod, hogy nem biztos, hogy elsőre átmegy minden, hanem majd a 6., 7., amikor újra és újra magyarázod, és ugye gyakorlatilag, ha 1 óra hosszáig magyarázod ezt az egészet mindig újra és újra, akkor már egy emberrel, most mondtam ebbe a például mondjuk 6 óra hosszát foglalkoztat, csak a megkereséssel. Az már majdnem egy munkanap igazából, úgyhogy ez ténylegesen rengeteg idő. És ha van egy képzési rendszered, tehát az, hogy vannak képzési anyagaid, amiket be tudsz pakolászni, annak megfelelően, ahogy arra szükség van a te cégedben, akkor maga a képzési rendszer fogja őket átvinni ezeken az akadályokon, tehát maga az információ hiányának az akadályán a képzési rendszer fogja átvinni, és úgy építettük fel a képzési rendszert tulajdonképpen, hogy be tudod rakni az anyagaidat, legyen az dokumentáció, legyen az leírás, legyen az videós anyag, teljesen mindegy, akkor ezeket ugye be tudod pakolni, és utána tudsz hozzárakni egy kérdőívet is, hogy kiderüljön az, hogy megértette az illető azt az anyagrészt, vagy nem. Ugyanis a rendszer vissza fog neki szólni azzal kapcsolatban, ahogy te beállítod, hogy mondjuk hány százalékosnak kell lenni mondjuk a jó válaszoknak, annak megfelelően, hogy tovább mehessen mondjuk a következő képzés. Mert az a helyzet, hogy nagyon sokszor abból van a gond, és ebből vannak ilyen keszekusza dolgok, és mindenféle őrületek, hogy az emberek egyrészt nem is foglalkoznak, nem is képzik magukat, ez az egyik. A másik, ha képzik is magukat, akkor egy csomó mindent nem föltétlenül jól értenek meg, nem úgy értenek meg, ahogy te mondjuk azt át szeretnéd adni, és akkor aztán átugranak a következő lépésre, ott sem mindent értenek, és akkor egyre kuszább az egész. És gyakorlatilag olyan furcsaságokat csinálnak, hogy ez valami eszméletlen, te meg nézed azt, hogy hát te nem ezt tanítod. És akkor innentől van az, hogy nem túl jó híre van a hálózatépítésnek, mert mindenféle dolgokat csinálnak össze-vissza. Tehát lényegében, visszatérve erre az egészre, szerintem látjátok így, már ebből is látjátok a problémát, hogy mennyi időt el tud venni, és hogy mennyire nehézé tudja tenni magát a képzést hogy nem föltétlen értik meg azt, hogy miről van szó, de viszont ha ott van a kérdőív a végén, akkor kiderül, hogy mennyire ment át az illetőnek ez az információ, és a rendszer azt szépen visszaküldi oda, hogy akkor ezt légy szíves, nézd meg újra ezt a dolgot, és onnantól kezdve akkor ezt újra meg tudja tanulni, újra át tudja tanulni, azokat a hiányosságokat tudja kezelni saját magán, és kész. Viszont nyilván fölmerülhetnek ettől függetlenül még kérdések, amiket mondjuk a képzésben nem fettünk le, az teljesen oké. Na de nem mindegy az, hogy mondjuk
akár 4-6 óra hosszán keresztül újra és újra tanítunk csak egyetlen egy lépést egy adott embernek, vagy az, hogy ő akár 6-szor is megnézte azt az információt, akár 6-szor is, vagy 10-szer is megnézheti, teljesen mindegy, vagy akár időről időre vissza tud erre a dologra térni, ahogy ő ezt szeretné, ahogy ő ezt kényelmesnek tartja, de amikor kérdése van, akkor azt mondjuk 5 percben megválaszolod. Tehát mondjuk azt, hogy most ebben a példában, vagy ezzel a példával élve, mondjuk 6 óra helyett mondjuk 5 perc alatt lerendezik azt a dolgot. És nyilván azt mondjuk például tudom nektek ajánlani már most, ha a képzéseitekben vannak újra és újra visszatérő kérdések, és így látod, hogy abba a képzésben nem tetted bele, akkor az érdemes kiegészíteni azzal, amit egyébként gyakran újra és újra megismételnek. Jó, tehát ez is például egy ilyen pontja ennek a történetnek. Vagy például, hogyha megnézzük ezt az ellenőrző listánkat, miről szól ez? Át is adnám Csabinak a szót. Okay. Tehát lényegében az ellenőrző listák arról szólnak, hogy te is tudsz magadnak készíteni ellenőrző listákat, és a mentorod is tud neked készíteni ellenőrző listákat. Ezek azért hasznosak ezek az ellenőrző listák, mert vannak olyan tevékenységek, amik nem teljesen egyértelműek, hogy akkor ezt pontosan most hogyan kell megcsinálni. És ezt le tudod te magadnak, vagy a felsővezető le tudja neked bontani, ha különböző lépések, hogy oké, ezeket a lépéseket kell megcsinálnod, és utána te ezeken a lépéseken tudsz ugye végig menni. Tehát nézd meg ezt az oktatóanyagot, gyere a műhelyre, ezt lehet több lépésbe, és lehet 10, 20, 30, akárhány lépést lehet bele csinálni, de a lényeg az, hogy kapsz egy listát, amiben pontról pontra le van neked írva az, hogy milyen lépéseken kell végigmenni, és ezt teszi egyszerűbbé neked ugye valamilyen feladatnak a végrehajtását. Még az előző, és ez a rendszer dologhoz mondanék egy érdekes hasonlatot, hogy általában hogy néz ki, amikor valaki épít egy házat, vagy van egy papírja, vagy egy füzető, amin ugye vezeti a listáját. Aztán van egy másik füzete, amin a céljait összeírja. Aztán kap mondjuk videókat képzésre, hogy akkor ezeket nézze, meg kap egy linket. Akkor van egy Excel táblája, amiben mondjuk nyilván tart dolgokat, és akkor itt is vannak dolgok, ott is vannak dolgok, amott is vannak dolgok, és akkor ezek ugye ezek nincsenek összekötve, tehát hogyha amikor az egyiket csinálod, akkor az egyiket használod, aztán a másikat, és ez a szoftvernek pontosan abban segít neked, hogy minden egy helyen legyen. Most az első esetben, ugye, amikor a papíron vezetett dolog, az olyan, hogy lenne egy autónak az alkatrészei, csak a motor bent lenne a garázsban, a kormány meg bent lenne a raktárban, a kerekek kint az udvaron, tehát minden megvan hozzá gyakorlatilag, csak mindegyikhez máshova kell, és nem tud autóként ugye egyben működni. És ugye ezeket a szoftver egy helyre hozza össze, és hogy Jani is mondta, hogy mint egy autó, hogy beülsz és tudod vezetni az autót, mert minden össze van benne szerelve. És ugyanúgy ez a szoftver is, ugye egy helyen van a lista, egy helyen van a célkitűzés, egy helyen vannak a feladatok, a képzések, és ezek összefüggnek egymással, és nem kell neked mindegyiket külön-külön helyről előkaparászni éppen, amikor arra van szükség, hanem belépsz ide a fiókodba, és itt van minden benne. Igen, abszolút, abszolút. Tök jó ez a példa egyébként, hogy szét van minden, ugyanis ez volt az, amivel még eszméletlen sokat küzdöttünk, de valami félelmetesen sokat, és még ha csak egy táblázat lenne, de nem egy táblázat, hanem nagyon sok. Tehát már eleve az, tehát nyilván, hogyha vannak mentorátjaitok, pontosan tudjátok, hogy eleve az, hogy írjon egy névlistát. Az már munka. Azt már elérni. De jó, megértette, írja. Nagyon jó. Az, hogy oda abba a listába vajon milyen információknak kéne bekerülni, az még megint egy másik, hogy mondjam, ilyen őrületet okozó egy vezetőnek, hogy ez így átmenjen, és akkor még mindig csak arról beszéltünk, hogy névlista. Akkor attól függ, hogy mondjuk mennyiféle terméketek van, ugye az adott cégben, az lehet akár 5-600 féle termék, és az 5-600 féle dokumentum minimum, de lehet, hogy 1000 vagy 1000 pár száz, és akkor ezeket is kontrollálni, akkor tényleg hogy visszatérve a táblázatokra elérni azt, tehát hogy ténylegesen tudja segíteni mondjuk mondjuk egy lépéskövetőn keresztül, ahol ugye az egész folyamatnak a lépései vannak, hogy mikor mondjuk az adott nap miből mennyit végzett el, az, hogy mondjam, arra rávenni az embereket, hogy mondjuk úgy mondjuk a statisztikáit vezesse, hát az is melós. És gyakorlatilag itt, ha megnézitek, gyakorlatilag a lista önmaga kezeli ezt az összes dolgot, így mindent így egybe. Tehát, és ez maga még csak a lista.
hát azért ez mennyivel egyszerűbb, mint mondjuk, nem tudom, 4 táblázat, meg 270 dokumentumot kezelni, és akkor még jönnek hozzá a képzési anyagoktól kezdve a prezentációk, akkor a különböző oktató videók, és egyébként a termékinformációs videók, ami az egyik része YouTube csatornán van, a másik része Vimeo van, a harmadik részen a csuda tudja, hogy hol vannak. Ja, meg egyébként Drive-on vannak, és tehát ez így katyvasz az egész. Tehát, hogy nyilván nem véletlen van az, hogy pontosan emiatt egyébként ez egész szoftver egyébként arra készült, hogy ne kergessen őrületbe az, hogy MLM-mel foglalkozok. De itt folyamatosan tényleg, ahogy nézitek, szerintem most már ti is alá tudjátok támasztani, ezt meg látjátok, már beleláttok valamennyire, mert nyilván rengeteg dolgot nem tudunk megmutatni, mert azért az idő azért véges, és nem akarunk annyira fárasztani benneteket, de az a lényeg, hogy azért már láthatjátok, hogy mennyi és mennyi és mennyi feladat van ezen keresztül, amit le lehet egyszerűsíteni. És egy picit még, ha itt belemegyünk a vezetői fiókba, akár ugye itt az elindítás lépései is, ugye például itt vannak, amikor valakit ugye egy új jelentkezőt, egy új regisztráltat igazából, aki azt mondja, igen, csináljuk, végezzük a munkát, az még egy pluszban még az egy érdekes dolog szokott lenni, az, hogy jó, akkor adom neki a lépéseket, hogy mik azok a lépések, amiket meg kell tenni az elinduláshoz, és akkor az ciki, amikor mondjuk elfelejtünk valamit, hogy mondjuk egy közbülső lépést mondjuk elfelejtünk, de van mondjuk, hogy nem felejtjük el, de akkor is végigvezetni az egészen, végigkontrollálni az melós. Viszont a szoftver az végig tudja vezetni ezen az egészen. És akkor itt van például egy ilyen, hogy nyilván az elindítástól, ugye ahogy ti csináljátok, azt a vezető Nem pont egy csapacsát lesz benne. De... nem, valószínűleg nem egy zenés táncos est lesz benne, de mindegy, tehát ez bemutatás egyébként tökéletesen jó. Be tudja pipálgatni azt, hogy ő hol tart már az elindítás lépéseibe, amit te vissza tudsz követni, hogy ténylegesen mit végzett el, és mit nem. Ugyanis mi szokott lenni? Nagyon sokszor az szokott lenni, hogy odaadsz egy új emberednek, egy új indulódnak odaadsz anyagokat, hogy jó, akkor ezeket nézd át, és akkor mi fog történni? Hát átnéztem. Hát de ne, egyébként meg se nyitotta. Sőt, azt sem tudja, hogy hol van. Tehát ilyenek is egyébként nagyon sokszor előfordulnak. Tehát, és még egy apróságot akarok nektek mutatni, ami jó tud esni az embernek a lelkének. Például Csavika bácsi, ugye ő jelölt, de most ugye szoktuk mondani hogy a házatépítés, hogy mindenkit írjatok fel a listára. Igaz? Ezt azért szoktuk mondani. De van, amikor az ember azt mondja, jaj, én ő biztos, hogy nem. Tehát nem feltétlenül mondjuk a szponzorunknak, hogy őt nem akarjuk felírni, hanem azt, hogy nincsenek többen. De amikor képzeld el azt az érzést, amikor valakivel olyan szinten nem akarsz beszélni, hogy semmit se, akkor meg egyszerűen csak annyit csinálsz, hogy fogod, tiltás. Annélkül, hogy egyáltalán beszéltél volna vele, és akkor tudod, itt megfordul a dolog, mert akkor nem az van, hogy majd ő eldönti, hogy majd ő akarja vele dolgozni, vagy nem, hanem itt már a te kezedben van az irányt, és jó, ott van, de tiltom, mert hogy biztos, hogy nem fogok vele beszélni. Jó, tehát ilyen dolgokat is. Akkor itt láthatjátok, hogy az elmaradt időpontokat ugye jelöli a rendszer, hogy oké, akkor ezzel foglalkozni kell. Nyilván a feladatok között ott marad egészen addig, ameddig. Tehát nem csak addig maradott egy feladat, amíg mondjuk letelt a dátum, hanem ha az nincs elvégezve, akkor az ott fog figyelni, hogy akkor az riasztani, így van, riasztani fog. És van még egy fontos dolog. Igen. Bocsánat, csak ennyi hogy szoktuk mondani azt, hogy sőt, legalábbis én a csapatomban szoktam mondani, hogy azt azért tudni kell, amikor valaki nemet mond nekünk, akkor az valójában az nem azt jelenti, hogy akkor nem, és akkor ez soha nem, hanem ez azt jelenti, és ez tényleg ez is egy fontos info, hogy most nem. És pontosan ezért beépítettünk egy ilyet a rendszerbe, hogy most nem érdekli, és most figyeljetek itt, majd én mutogatom, hogy figyeljétek itt ezt a részt, azt mondja, most nem érdekli, hopp, akkor berakja a következő időpontnak, majd 3 hónap múlva későbbre. Ugyanis sokszor találkoztunk már azzal a dologgal,
így akár a saját üzletépítésünkben is, de másoknál is, hogy amikor nemet mondtak nekünk, akkor rá mondjuk egy hónap múlva még visszahívtak, hogy ja, figyelj már, amit mondtál, az, hogy is van az? Mondd már el, légy, mert most már olyan a helyzet. Jó, oké, akkor elmondod. De olyan is van ám egyébként, hogy visszakeresed akár 2 hónap múlva, akár 3 hónap múlva, azért is adtunk ide be negyed évet, hogy az már egy egész komoly időtartam, és ezáltal ugye sok víz lefolyik. Ugye szoktuk mondani a Tiszán, vagy akár a Dunán, tehát hogy gyakorlatilag addig már nagyon sok minden változhat az illetőnek az életébe, viszont az érdekes, hogy ennek az egésznek a gondolkodás módja, hogy mivel téged ő elutasított, ezért ő nem fog téged visszakeresni. Hogy, hogy akkor, hogy akkor figyelj, de nagyon kevés, nem akarok általánosítani, de nagyon kevesen vannak azok, akik téged elutasítottak, hogy majd visszakeresnek téged, hogy te figyelj, az mégiscsak kíváncsi vagyok én arra, mi is volt az a termék, meg hogy is volt ez a pénzkereset, és stb. De viszont, ha te keresed meg, hogy nem, akkor hogy vagy, mi újság van veled, akkor meg majd mondja, hogy fú, de jó, hogy hívtál. Ezt már rengetegszer átéltük. Ó, de jó, hogy hívtál, épp hívni akartalak már így, is már gondoltam rád már a napokban, hogy hívni foglak. Jó, tehát úgy is értitek most már ebből. Tehát változott az élethelyzet, és most már ez a nem, ez valójában már megváltozott, és egy érdeklődésre átcsapott ez a történet. Oké. Menjünk tovább. Jó, menjünk tovább, mert telik az idő. Kontroll. Igazából erről szerintem csak annyit mondanék, hogy tehát az eddig bemutatottak alapján is már láthatjátok, hogy maga a tevékenység sokkal inkább a ti irányításotok alatt, akik tudom mondani, lesz igazából, mert hogy ott vannak az időpontok, és nyilván a szoftver az jelzi számodra, hogy mikkel kell foglalkozni, mik az adott napi tevékenységek. Hogyha esetleg valami elmaradt, akkor miket kell pótolni, miket kell kezelni. Mert ami nagyon ciki ám az, amikor valakinek megígérünk valamit, és ezt nem teljesítjük. És sajnos ilyenbe is rengetegszer belefutottunk, őszintén szóval saját magunknál is, a saját üzletépítésemben is, hogy valakinek megígértem, hogy elküldök valamit, akkor ott nem írtam fel a kis cetrére, vagy fölírtam mondjuk akár a cetlére a nevét, az e-mail címét, és mit kell neki küldjek, aztán valahol elhánytam a cetlit, és akkor küldjem már el neki ezt az anyagot. Ahova is. Tehát még arra lehet, hogy emlékeztem, hogy mit kéne neki küldeni, de az, hogy hova, az nem. És akkor, ne arra úgy már fölírtam, de mégsem. Lényegében az a helyzet, hogyha van egy ilyen rendszeretek, akkor a rendszer az sokkal inkább kontrollálhatóbbá teszi ezt az egészet, sokkal inkább a ti irányításatok alatt van. Hiszen minden ott van egybe is, és ugye tudjátok irányítani. És ez nagyon nem mindegy, tehát hogy képesek vagyunk irányítani egy folyamatot, képesek vagyunk irányítani egy egész működést, akkor sokkal inkább esélyünk van arra, hogy sikeresek legyünk. Ekkor sincsen 100%-os siker. Nyilván előbb-utóbb az ember megtanulja, főleg, hogyha ha meghallgatja a szoftvernek a tanácsait, tehát az automata mentornak a tanácsait meghallgatja, hogy mire figyelj oda és mibe fejlesz magad, akkor előbb-utóbb profivá válsz mindenféleképpen, ha még nem vagy az. És akkor nyilván sikeresé fogsz válni, előbb vagy utóbb, ez biztos. Viszont nyilván, ha az ember nem hallgatja meg a szoftvernek a tanácsait, akkor ott lehetnek nehézségek, vagy az, hogyha mondjuk nem használja mondjuk ezt a szoftvert, és nem tudja így kontrollálni magát a működését, hát akkor ott az erőteljesen. Egész egyszerűen még picit másképp megfogalmazza az egészet, hogyha nem te irányítod magát a működésedet, akkor gyakorlatilag ez az űrzavar ez totálisan el fogja mosni a sikerednek a lehetőségét. Oké, és akkor utolsó pontként ugye a mentorálás, ezt már sajnos nem bírtam ki, ezért elszpoiler ezt nem hamarabb, mert ugye ez a kedvenc részem tulajdonképpen benne, amit mondtam, és tényleg úgy szoktuk hívni egyébként, hogy a szoftvernek magának ez a lelke. Az, hogy biztosítja azt számodra, hogy egy megfelelő mentorálást kapja. Hol van ennek problémája? Ennek ott szokott lenni problémája, amikor, és ez nyilván megint nem általánosítok, de vannak olyan csapatok, például nálunk is ilyen volt, annak idején, amikor elkezdtük 20 évvel ezelőtt, vagy több mint 20 éve, úgy működött a csapat,
hogy akihez valaki beregisztrált, az volt a szponzor, nyilván a szponzor természetesen az, de hogy ő neki kellett volna mentorálnia is. És akkor gyakorlatilag én bekerültem egy olyan emberhez, aki, nem tudom, 2 vagy 3 hónappal hamarabb kezdte a hálózatépítést. Hát az a helyzet, hogy nem volt nagy tudása ebben. És egyrészt a tevékenységeket se tudta, hogy mit, hogy kell csinálni, tehát nem tudta megtanítani ezeket a dolgokat. Az meg, hogy az én működésemben megtalálja a nehézségeket, és ezeket kijavítsa, na ez meg totálisan lehetetlen volt ebbe az egészbe. Arról meg nem is beszél, hogy szándékosabb volt rajta. Tehát, hogy nem is akarta az egészet csinálni, de az volt a legdurvább az egészben, hogy az egész szponzorvonalomon nem volt olyan szándék. És ezt már ugye meséltem Csabinak is, hogy gyakorlatilag úgy jártam, hogy már akkor jöttek volna segíteni, amikorra már kiszenvedtük azt, hogy is kell ezt az egészet csinálni. Hát akkor meg már nyilván már nem kellett, akkor meg nem tartottunk rá igényt. Viszont ezeket a helyzeteket remélem, hogy nem ilyen szituációban vagy benne, remélem, hogy olyan a szponzorod, olyan a felső vonalat, hogy folyamatosan figyeli a munkádat, folyamatosan figyeli a nehézségeidet, és meg tudja adni azokat a dolgokat, amivel te sikeresebbé tudsz válni lépésről lépésre, vagy akár nagyobb lépésekben, de ha ez nem így van, akkor viszont nagyon nagy segítséget tud adni számodra az, hogy van egy automata mentorod, aki, ha tisztességesen vezeted gyakorlatilag a folyamataidat, akkor ő ki tudja mondjuk azt, hogy javítani, tud neked segíteni abban, hogy mi most jelen pillanatban a legfontosabb, amire, hogyha a figyelmedet rárakod, amit, ha elmélyíted benne a tudásodat, és gyakorlatilag ezt az elmélyített tudást gyakorlatba ülteted, akkor mi lesz az a dolog, amitől a legnagyobb eredményt várhatod a tevékenységnek a végén. Tehát például, visszamegyünk tehát például itt, nem is itt gyakorlatilag nem meglepő módon, nyilván nem véletlen van itt ez a fej, nem meglepő módon ez lesz az a pont, amit javítanod kell. Na de itt a trükk benne, hogy valójában pont ezt a pontot kell javítanod, vagy valami mást ahhoz, hogy gyakorlatilag ez a pont megerősödjön, mert ha ez a pont megerősödik, akkor hirtelen itt már a számok már nagyobbak lesznek, aztán itt is nagyobbak lesznek a számok, itt is és itt. Értitek? Tehát gyakorlatilag minél gyengébb ponton kell lényegében javítani a folyamatot, mert akkor a folyamat végén sokkal nagyobb eredmények tudnak születni. Akkor is, ha csak egy ponton segítettük meg ezt az egészet. Jó? És ezt egyébként az Automata Mentor, ami gyakorlatilag egy algoritmus, ami fut a háttérben, az folyamatosan figyeli nálad is, és hogyha ezeket megfogadod, akkor gyakorlatilag tényleg egy korrekt tanácsot tudsz arra kapni, hogy mi az, amivel hatékonyabbá tudsz válni. Úgyhogy én ezért is mondom azt, hogy ezért is mondjuk azt, hogy ez a legesleg fontosabb része úgymond, meg ez a különlegessége igazából ennek a szoftvernek. És szerintem így nagyjából ugye a végére érkeztünk. Reméljük még, hogy nem aludtatok el közben. Úgyhogy ha bármilyen kérdés van, akkor azt nagyon szívesen vesszük, és örülünk neki. És a cseten írjátok be, legyetek szívesek, hogyha Ha van bármilyen kérdésetek van. Bármilyen kérdés az egészszel kapcsolatban, akármi fölmerül. Azt tudni kell egyébként, hogy tehát magáról a regisztrációt tudni kell, hogy ezt bárki ingyenesen megcsinálhatja, és kap is egy hónapos ingyenes használatot a szoftverre, tehát lényegében ki tudjátok próbálni, szét tudjátok gyilkolni úgymond a saját felhasználói fiókotokat, és láthatjátok, hogy hogyan működik. Van-e bármilyen kérdés? Mikrofont vissza tudjuk adni? Mert akkor tényleg úgy egyszerűen ezt Mehet. Elméletileg most már tudod mondani hangban is. Oké, akkor mondom már, hogy a videót is lekorlátoztattak, úgyhogy akkor nem látok engem, de amúgy Zsanett vagyok. Szia János, csak azért írtam be, mert akartam kérdezni, csak nem engedi addig, ameddig nem engeditek.
Videó Jó? most már. Mehet a videó is. Mindegy, vagy megmutatom, hogy itt vagyok, tehát hallgatlak közben titeket, tehát, hogy nem azért, hogy nem akartam éppen a képemet megmutatni, szóval, hogy az a kérdésem, amit én még nem láttam, de nálad láttam ezt a vezetői fiókot, hogy lehet hozzájutni, mert ugye a miénkben az nincs. Hogyha Az enyémben nincs. van 5 fő a csoportodban, akkor már tudod kérni a vezetői fiókot. Aha, szóval 5 fő kell. Oké. Így van. Igen. Abszolút. Jó, akkor biztatni kell a többieket. Igen. Így van. Célszerű. Igen. Jó, nem, én abból indultam, hogy először én tanulmányozom át, mielőtt valamire azt mondom neki, hogy figyelj, ezt csináld meg, és akkor én se értek hozzá, tudod, tehát vakvezet világtalant esetét azt nem akartam játszani, de akkor először elmélyedek a felhasználói oldalba még mélyebben. Jó? Abszolút. Jó. De szuper volt, köszönöm különben, mert hogy tök jó. Tehát, sokat megtudtam, amit nem tudtam. Milyen információ volt az, ami most úgy látod, hogy ez sokat segít? Én vizuális típus vagyok, nekem azt hiányzott, hogy ha nem találtam meg, amit úgy gondolok, hogy akkor nem jöttem rá, tehát hogy ez így elakadtam. Aztán nem gondoltam, hogy arra rá kéne jönnöm, tudod? Tehát ha nem tudod, hogy mit keres, akkor úgy nehéz keresni. Ezt meg tudom érteni, ez a helyzet. Na, tehát nem tudtam, hogy ilyen van, vagy ott mit kéne csinálni. Volt más része a szoftvernek, amit most így megnézhettem, meg elkezdtem feltölteni, de így, hogy láttam, így rájöttem, hogy azért még több mindenre használható, mint amit az én fejemben volt. Abszolút. Viszont az egyébként folyamatában van az a része, hogy a különböző funkciókról gyakorlatilag egy ilyen lényegi összefoglaló videót azért odaadjunk. Tehát, hogy hogy hogyan is lehet ezt jól használni, ezt a szoftvert. Tehát, hogy nem csak az, hogy használjuk, hanem az, hogy jól hogyan lehet használni. Tehát, mert ugye az nagyon szép és nagyon jó, hogy van egy szoftver, de ugye a szoftver mögött azért van egy gondolatiság. Tehát, hogy miért is pont úgy van ez az egész. És pont emiatt ugye beszéltük is Csabival, hogy ez nagyon-nagyon fontos, hogy ezeket a videókat odarakjuk. Legalábbis, hogy mondjam, a különböző szoftverelemekkel kapcsolatos lényegi elemet így gyorsba elmagyarázni, hogy hogyan érdemes használni. Igen, erről már beszéltünk is. Na igen, tehát ez a része, ez úgymond nekem hiányzott, úgyhogy amit én láttam, találtam, az alapján, meg ami eszembe jutott. Hát volt, ami eszembe jutott, akkor azt jeleztem, ami nekem hiányzott. Igen. De most már így akkor megnézek még más funkciókat is. Jó, hát egész nyugodtan, de tényleg igazából elmondtam, hogy nem tudjátok, tehát hogy nyúzzátok bárhogy, és ugyanúgy, mint ahogy már kérdeztél bizonyos dolgot, és tényleg egy nagyon-nagyon jó funkciót kérdeztél bele, amit így totálisan elfelejtettem, hogy annak van haszna. Úgyhogy bármi fejlesztési ötlet van, tehát mi ezen abszolút nem sértődünk meg, sőt örülünk neki, mert totálisan őszintén az a célunk, hogy a szoftver az egy olyan környezet legyen, az egy olyan dolog legyen, ami a leginkább tudja segíteni a munkátokat, ami a leginkább leegyszerűsíti, amely a leginkább hatékonyabbá teszi, és amit ugye ott van a harmadik szóként, a leginkább örömtelivé teszi a tevékenységet. Tehát ez kiemelt cél, hogy olyan szoftver legyen, amilyet ti akartok. Nem olyat, amilyet én szeretnék, hanem olyat, ami gyakorlatilag a közösség szeretne. Jó? Oké, köszönöm. El is fogok köszönni lassan, mert megyek, de hogy ha valaki még van, akkor még éppen még pakolok, hallgatom, de nem veszem el mástól a lehetőséget, úgyhogy rendben. Köszönöm. Okay. Nagyon szívesen. Van-e bárkinek bármilyen kérdésem még? Ha van, akkor ezt örömmel fogadjuk, tehát nincs ezzel semmi gond. Vagy akár olyan dolog, amiről nem beszéltünk, és hogy benne van a szoftverben, vagy bármi ilyesmi. Akármilyen kérdés jöhet. Az, hogy mondjuk Győrben milyen az idő, azt nem tudom megmondani, de ugye szoftverre kapcsolatban. Megnézzük a köpenyek.hu-n. Megnézzük. Oké. Jó. Ha nincs kérdés, akkor viszont elköszönünk. A felvétel meg lesz, és akkor meg lehet nézni. Így van. Felvétel meg lesz, azt kiküldjük, és ugye meg tudjátok nézni, újra tudjátok nézni, tudjátok rákcsálni. Ha bármilyen kérdés van, akkor vagy akár olyan fejlesztési ötlet, amit nem láttok benne így a szoftverben, de viszont arra gondoltok, hogy az jó lehet, akkor nyugodtan írjatok az e-mail címünkre, és akkor ha úgy látjuk, hogy sokaktól érkezik az a funkció, tehát akkor mi gyakorlatilag úgy működünk,
hogy akkor előre veszünk fejlesztési dolgokat. Tehát ugye nyilván van egy fejlesztési tervünk, ami alapján köszönjük, van fény az éjszakába. Tehát, hogy van egy fejlesztési tervezetünk, ami alapján szépen megyünk, és ugye újabb és újabb funkciók bekerülnek a szoftverbe. Ebben most is van rengeteg, de hogyha igény van rá, és hamarabb van rá igény, akkor természetesen abszolút igazodunk hozzátok igazából, amire szükségetek van, és akkor előrébb hozunk olyan funkciókat, amiket fontosabbnak tartotok. Már most is egyébként az a célunk egyébként magával a fejlesztéssel, hogy a lehető leghamarabb azok a funkciók kerüljenek be, amik a leginkább támogatják most jelen pillanatban az eredményességeteket, hogy sokkal eredményesebbek tudjatok lenni. Rengeteg kiegészítő funkció van, most nem megyek be ilyen spoilerezésbe, de gyakorlatilag tényleg örülni fogtok neki, hogy mik lesznek még. Jó? Oké. Viszont ha nincs kérdés, akkor nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok velünk, és köszönjük szépen a figyelmeteket, és legközelebb is bármikor, amikor tartunk webináriumot, akkor várom szeretettel, de időközben is tényleg nyugodtan keresetek minket, és akkor írjatok, és akkor válaszolunk. Oké. Oké. További szép estét, Szép sziasztok! estét, sziasztok!